A karcagi rendőrök több rendbeli vagyon elleni bűncselekmény elkövetésével gyanúsítanak egy tiszaburai férfit. Őrizetbe vették és letartóztatását kezdeményezik. Arról érkezett bejelentés, miszerint a tiszaburai temetőben 3 darab síremléket megrongáltak, és azokról eltulajdonították a gránitkőre felhelyezett, részből készült betűket és számokat. A helyszínen kollégáim adatot gyűjtöttek, melynek eredményeképpen február 13-án lakásán elfogták a bűncselekmény feltételezett elkövetőit, majd előállították a rendőrkapitányságra. Megállapították, hogy több büntető eljárás van ellene folyamatban, vagyon elleni bűncselekmények miatt, így az ügyeket egyesítették. A megalapozott gyanú szerint a 20 éves tiszaburai férfi tavalyi év decemberre és idei év februárja között több vagyon elleni bűncselekményt is elkövetett a településen. A férfit összesen 9 rendbeli lopással és 3 rendbeli rongálással gyanúsítja a nyomozóhatóság. Kihallgatását követően őrizetbe vették és kezdeményezték letartóztatását. A helyiek felháborodva nyilatkoztak televíziónknak az eset kapcsán. Semmi nem szent. Levakarják azokat a feliratokat a síremlékekről, amiket réznek vagy színes fémnek gondolnak, és próbálják ezeket értékesíteni. Minden problémánk ide vezethető vissza a droghasználókra, akik nek semmi nem szent, és kihúzgálják a fejfát, hogy el tudják tüzelni, vagy nem tudom, el tudják adni a fát belőle, kihúzzák a tartókat, amit vasnak, megint csak színes fémként el tudnak értékesíteni. Szóval borzasztó a helyzet. Most be fogunk szerelni egy kamerarendszert ide a ravatalozóba. Van nekünk ugye köztéri kameránk, de az nem lát be a temető ezen belső részére. Ezt meg fogjuk csinálni, illetve falőrséget hoztunk létre, ennek már néhány hónapja. Viszont ott is ugye néhány órás szolgálatot tudunk éjszakánként biztosítani, ezt most megemeltük, ezt a szolgálati szervezést, és próbáljuk az éjszaka teljes spektrumára kiterjeszteni ezt a járőr figyelő szolgálatot. A karcagi rendőrkapitányság 9 rendbeli lopás és 3 rendbeli rongálás elkövetése miatt folytatja az eljárást.